Tudom, hogy elfoglaltak vagytok, mindannyian elfoglaltak vagyunk. A gond az, hogy általában olyan dolgok kötnek le minket, amelyek nem izgalmasak, nem hoznak pénzt, és az életünk sem lesz jobb tőlük. Hát most itt egy ajánlat. Megmutatom nektek azt, amit a világon a legjobb lehetőségnek hiszünk. Tudom, hogy ez merészen hangzik, de ha velem tartotok a következő 10 percben, meglátjátok, hogy miért hiszünk ebben. Készen álltok? Valami nagyon tisztával és egészségessel kezdődött, és egy olyan valakivel, akinek remek ötlete támadt a nagy adag lelkesedése mellett. Lenyűgöző méretű vállalattá fejlődött olyan termékekkel és lehetőségekkel, amelyek életeket változtatnak meg. Mára ez egy világméretű jelenség lett, amely emberek millióinak javít az egészségén és tökéletesen átalakítja az életüket. Ez a Forever Living Products. Az egyszerű ötlet, amely felemelte ezt a céget, és majdnem 9 millió független üzleti vállalkozást hozott létre, a következő. A természetes, jó minőségű táplálék kiegészítők két módon teremtenek jobb életet. Elsőként jobb egészséget és közérzetet nyújtanak azoknak, akik használják őket, másodjára a termékek egy tartalmasabb, kifizetődőbb élet lehetőségét ajánlják azoknak, akik ezt igazán akarják. Most lássuk az embert az ötlet mögött. Rex Moon. 1978-ban Arizonában egy phoenixi kisirodában Rex megalkotott egy aloe vera italt, és összeállított egy egyszerű üzleti tervet, amely lehetővé tette a vásárlóknak, hogy létrehozzák saját vállalkozásukat, arra a termékre építve, amelyet szeretnek. Az eredmény a Forever Living Products lett, amely 3 évtized alatt mindenki elképzelését túlszárnyalta. Ma a Forever Living Products termékskálája több mint 150 egészségmegőrző és szépségápoló terméket számlál, több mint 140 országban, amit a majd 9 millió ember hozott létre, akik élvezik a természetes, egészséges termékeket, és azt az érzést, hogy saját vállalkozásuk lehet. Ezek az emberek adják az FLP sikerének oroszlán részét valamennyi kontinensen és kultúrában. Vajon mi a nyitja? Miért dolgozik ilyen sok ember az FLP-nél ennyi helyen? Gyerünk, már csak 8 percetek van, hogy kiderüljön. A Forever Living Productsnak pontosan annyi oka van a sikerre, ahány a forgalmazóinak szerte a világon, de az idő rövidsége miatt én most csak a legfontosabbat mutatom be. Ez az aloe vera növény egy abból a millióból, amit az FLP termeszt, betakarít és feldolgoz az USA-ban, Mexikóban és a Dominikai Köztársaságban. Mi olyan nagyszerű az aloe verában? Egyszerűen az, hogy egyike a legjobb anyagoknak, amit a testednek adhatsz. Kezdjük a bőrrel. A legtöbben tudják, hogy gyakorlatilag nincs jobb a tiszta aloe veránál, nyugtatja, puhítja, hidratálja és fiatalítja a bőrt. Olyan a bőr számára, mint egy elsősegélykészlet, amely egészségesebbé és fiatalabbá teszi. De valószínűleg kevesen tudják, hogy belsőleg is használható. Igen hatékony táplálék kiegészítő, hála a több mint 200 összetevőnek, ami 12 féle vitamint, 20 féle ásványi anyagot és 18 féle aminósavat tartalmaz. Ezen túl karbantartja az emésztőrendszert is, segít a bélfal tisztításában, megkönnyítve az alapvető tápanyagok felszívódását. Jobb felszívódás, jobb egészség. Szóval, hogyan lehet egy ilyen egészséges növény, hogy is mondjam, értékét megőrizni? Úgy, hogy a feldolgozás minden egyes lépését ellenőrzés alatt tartod. És pontosan ez az, amit az FLP tesz, a termesztéstől a betakarításon át a feldolgozásig, ahol az aloe leveleket mossák, szeletelik, préselik, így vonva ki az egészséges aloe zselét, amit végül egy olyan szabadalmaztatott eljárással stabilizálnak, ami megvédi az oxidációtól és megőrzi annak erejét. Vélhetnétek, hogy ez elég alapos, de nem. Az FLP újra és újra vizsgálja a gél összetételét és tisztaságát. Ha minden teszten átmegy, akkor a termék készen áll arra, hogy egyike legyen a Forever 150 termékének. Íme az Aloe Vera Gel, az FLP első terméke, ami még mindig a legnépszerűbb. Remélem szomjasak vagytok, mert még ott van az Aloe Berry Nektár, a Bits and Peaches, a Forever Freedom, glukozaminnal, kondroitinnal és MSM-mel az ízületek egészségéért, és a Pomestin Power egy erőteljesen antioxidáns hatású ital. Az FLP további 20 féle táplálék kiegészítőt ajánl, ezek mindegyike vitaminok, ásványi anyagok, gyógynövények és egyéb táplálék kiegészítők egyedülálló keveréke a kiegyensúlyozott táplálkozás érdekében. A méhkaptár termékei is az FLP termékskála szerves részét képezik. Ezek méhek által előállított nagy energiatartalmú tápanyagokat tartalmaznak, amelyek erősítik az anyagcserét és az immunrendszert. Aztán természetesen ott van a bőrápolás. Az FLP teljes termékskálája aloéval dúsított krémekből és hidratálókból áll, amelyek tisztítják, hidratálják, kondicionálják és tonizálják a bőrt tetőtől talpig. A Sonia Color Collection teljessé teszi a természetes szépséget hidratáló sminkjeivel, amiket valósággal imád a bőr.
Manapság a táplálkozás fontos kérdése a testsúlykontroll. Az FLP rendelkezik egy olyan termékcsaláddal, amely bizonyítottan segít lefogyni, érezhetően és tartósan formálja az alakot. Esetleg akartok fogat vagy ruhát mosni? A személyes higiéniás termékek kiegészítik az FLP termékek sorát. Szóval ez a hasznos növény csak egyike azoknak, amiből a több mint 150 termék készül, amelyeknek mindegyike az egészség és a szépség természetes forrása. Most, hogy egy kis ízelítőt kaptatok abból, hogy milyen nagyszerűek ezek a termékek, hadd mutassam meg nektek, hogy milyen nagyszerű dolgokat visznek végbe ezzel az emberek. Jöttök? Rendben. Most már egy kicsit ismeritek az FLP-t, tudtok egy keveset az aloe vera előnyeiről, és tudjátok, hogyan hozta létre ez a nagyszerű növény a csodálatos egészségvédő és szépségápoló termékek egész sorát. Ezért valószínűleg azt gondoljátok, rendben, használjuk ezeket a hasznos termékeket és boldogan élünk, amíg meg nem halunk, ugye? Tévedés! Ez a történet még csak most kezdődik, mert az, ahogyan hozzájuthatsz ezekhez a termékekhez, és amit tehetsz velük, az egy teljesen új történet. Látjátok, nem fogjátok megtalálni az FLP-t itt, vagy ott, vagy amott. Egyedül itt találod meg őket, ahol valaki, akit ismersz, már használja és esküszik rájuk. Mert a termékek és az a kivételes mód, ahogyan forgalmazzuk őket, általában az embereket többé teszi, mint egyszerű vásárlókká. FLP képviselőkké válnak. Az emberek kíváncsiak lesznek a termékekre, amelyekről soha nem hallottak korábban. Kérdéseket tesznek fel, ki akarják próbálni őket, vagy kölcsönvenni. Nagyon hamar valaki meg fogja kérdezni, hé, én hogyan kaphatok ezekből többet? Dióhéjban így talál piacot és forgalmaz az FLP. Multimilliós költségű reklámok helyett hagyja, hogy a termékek magukért beszéljenek Norvégiában, Törökországban, Malajziában, az USA-ban, bárhol. Emberek használják a termékeket, látják az eredményt, megszeretik őket, megosztják a családdal, barátokkal, munkatársakkal, és ez a folyamat ismétli önmagát. A vásárlók elég hamar forgalmazókká válnak az ismerőseik számára történt vásárlások és szponzorálások által. Ellenszolgáltatásként a szájról szájra történő reklámozásért és forgalmazásért az FLP forgalmazók bónuszt kapnak az általuk és szponzoráltjaik által történt vásárlások után. Ez a titka annak, hogyan terjeszkedett egy kis arizonai vállalat a világ több mint 145 országába, évi több mint 2 milliárd dolláros árbevételt elérve. A hihetetlen növekedés nem a legizgalmasabb része ennek az üzletnek. Minden dollármilliárdnak és multinacionális cégnek van sikertörténete. Itt nem erről van szó. A legizgalmasabb dolog az FLP növekedésében, ahogyan a termékforgalmazók és vállalkozásaik növekednek. A sok milliós sikersztorit nekik kell elmesélni. Néhányuknak ez csupán egy remek módja annak, hogy egy kis mellékes jövedelemhez jussanak, ám sokaknak lehetőség arra, hogy teljesen megváltoztassák az életüket. Itt láthatjátok azt, hogy hogyan hoz bevételt az, hogy olyanok vásárolnak, akiket te vezettél be az FLP-be, és akiket ők vezettek be az FLP-be, és így tovább, és így tovább. Lényegében 6 hónap, 1 évnyi időszak alatt felépíthető egy rendszeres, havi jövedelem. Különböző nemzetiségű és anyagi helyzetű emberek alakítanak ki maguknak olyan életstílust, amiről előtte nem is álmodtak. Be kell vallani, szinte hihetetlen, amit egy növény és egy cég elérhet. És így kezdődött, mint ez. És ilyen lett, meg ilyen, meg ilyen. Láthatjátok, hogyan válik egy történet milliók történetévé. Egy cégből így lesz milliók sikere és sikeres üzlete az egész világon. Rendben. Köszönöm az időtöket. Most már visszamehettek a rohanó életetekbe. Vagy talán készen álltok egy új életépítésével foglalkozni? Kérdezzétek meg magatoktól, hogy lenyűgözött-e az FLP filozófiája és integritása. Lennétek-e azok, akik részesednek ezekből a termékekből? Készen álltok-e arra, hogy időt és energiát fordítsatok a sikeres forgalmazóvá váláshoz az FLP-ben? Ha a válasz igen ezekre a kérdésekre, akkor beszélj azzal, aki ezt a tájékoztatót bemutatta neked. Az elmúlt 10 perc egy kellemes szünet a rohanó életedben. Vagy egy teljesen új életkezdete is lehet. Rajtad áll!